látom ajtóban. Így szép vagyok? Nem jó. Talán így? Hát dehogy. Így leesek a Mikulás fejére. Na, talán így jó lesz? Így elég színos vagyok? Igen, így jó leszel. Na mi is elkészültünk. Mikulás! Esményt ki szólt? Én, azaz miután kétszer vagyunk az útnál. Nagyszerű, most várakozatok az előszobával, és holnap indulunk. Szerintetek gyerekek, kiknek kell még felkészülni a nagy útra? Én tudom. A rénszarvasoknak. És mit húznak a rénszarvasok? A szám kell oda húzni. Bizony, a rénszarvasoknak, és a számolnak is itt az idő, felkészüljenek a nagy útra. Nézzük csak! Mi ez az agy? De furcsa hangok. Ilyen kellemes élet. Vajon mi ez? Szerintem ezek hóillatosak. Szerintem ezek pedig a maguk. Tényleg, van, esik a hó. Akkor ez azt jelenti, hogy fel kell kelni. Eljött a mi időn. Bizony, táplálkozás 1-2. Jó, lábhajlítás 1-2. Kéznyújtás 1-2. Derékhajlítás 1-2. Én már fel is ébredtem. Friss vagyok, útra készen állok. De hol a szálló? Megvan. Ébreszt a számbarátom, itt a tér, indul a munkám. Ismertek azt a dalat, hogy hullafejhes fejjel? Igen! Énekeljük el? Igen! Fejhes fehér hó, jöjjön kedves télapó, minden gyermek várva vár, vidám ének hangja száll, van zsákodva minden jó, piros alma, mogyoró, jöjj el hozzánk, várunk rád, kedves öreg télapó, nagy szakállú télapó, jó gyermek barátja, cukrot, diót, mogyorót, rejteget a zsákja, amerre jár reggelig, kis cipőcske megtelik, megtölti a télapó, ha üresen látja. Nagyon ügyesek voltatok, de most lássuk, hogy döntött a Mikulás. Ott lenn a tankóval, vár rám sok-sok nagyon jó gyerek. Olyan szépen énekelnek. Azt hiszem, ők a Tomai utcában várnak rám. Ők lesznek idén az elsők, akiket meglátogatunk és megajándékozunk. Mondom, nézzétek csak meg, mit is kérnek azok a gyerekek a lehetőkben. Gyerekek, írtunk mi levelet a Mikulásnak? Igen! De így együtt szerintem nem. Akkor most mi legyen? Mi lesz, ha a Mikulás nem talál olyan levelet, amit mi írtunk? Van egy ötletem.
írjunk most, aztán én majd odavarázsolom neki, mintha már régóta ott lenne. Van valaki, aki elvállalja, hogy ír egy levelet a nevünkben? Majd mi segítünk. Van is nálam véletlenül toll és papír, és bolt. A Tomai iskolában fogunk várni rá. Sok-sok kis és nagy gyerekről van szó. Szeretnénk, ha hoznál nekünk valami meglepetést. Lehet csak hív, vagy játék, vagy nyugdíj, vagy könyv. Rád bízunk, mint haza, hiszen eddig még sosem csalódtunk benned. Előre is köszönjük. Na akkor már is ott lesz a Mikulásnál. Hókusz-pókusz, 1-2, 3. Tomai utca 2. Ez az, hát itt a gyerekek levele. Most már rajtunk válaszol. Na most már el. De Szervusztok, gyerekek! Ugye jó helyen járok? Igen! De Tomai iskolában várakozó gyerekeket keresem. igen. Tudjátok el, hogy ti vagytok idén az elsők, akiknek ajándékot hozok. Mikor belenéztem a mindent tartok restaurántunkba, ti voltatok a legjobbak, és ti énekeltetek a legszebben. Akartok nekem még valami szépet énekelni? Igen! Nekem ki tud valami szép verset mondani? Igen! Ja, vagyok. Esik a hó egyre, hétfőre, kedre, de én eszem várom, a télapót várom. Fiúk, lányok, ni, közeledik valaki, lenglóbog a szakálla, báránybőr a bundája, pápa szemét fölteszi, a puttonyát leteszi. Ó, de pompás, ó, de jó, csak hogy itt a télapó. Itt van, itt, hozott nekünk valamit, piros alát, pompásat, kicsi babát, ójásat, húszár tartott fényesek, tarka könyvet képesek. Ó, de pompás, ó, de jó, csak hogy itt van télapó. Télapó itt van, hó a sugája, ég a cipője, leng a szakálla, zsák, teli zsák, pirosan aranyán, két szarvas húzta, szám repítette, gömbölyű zsákját, 100 vele vitte, zsák, teli zsák, pirosan aranyán. Nagy ügyesek vagytok, szépen tudtok énekelni és szavalni. Meg is érdemeltek az ajándékot. De van egy kis baj. A monoim otthon maradtak, és ti olyan